Our heavenly you that you speak to us. Mennyei Atyánk, köszönjük azt, hogy szólsz hozzánk. Please open our ears and our hearts to listen, to hear, and to receive your word. Nyisd meg a mi szívünket és a mi füleinket, hogy halljuk a te igédet. May your instruction guide our lives. És a te útmutatásod vezesse a mi életünket. May your word bring more godly order into them. És a te igéd hozza még nagyobb rendet, és tegyen rendet ott. May it transform us into the image of Jesus Christ. Formáljon át bennünket Jézus Krisztus képére. In his name we ask you. Az ő nevében kérjük ezt. Amen. Amen. So the sermon text for today comes from the Gospel according to St. Luke, chapter 21, verses 25 to 33. Tehát a mai alapigénk az a Lukács evangéliumának 21. fejezetéből volt, a 25-től 33-ig. I hope you have paid attention to the text which has just been read. Remélem, hogy odafigyeltetek az igére, ami éppen most történt, vagy került felolvasásra. But if you have not, you still probably are familiar with the story. De ha nem, akkor is legalább ismeritek a történetet. Because we find a similar text at the end of the Gospel of Matthew. Mert ehhez hasonló üzenetet olvasunk, vagy hasonló igevers van Máté evangéliumának a végén. These are the last days of Jesus. Ezek Jézus utolsó napjai. He comes to Jerusalem. Eljön Jeruzsálembe. He visits the temple. Meglátogatja a templomot. And then he basically curses the temple because it has become a den of thieves. És megátkozza a templomot, mert rablók barlangjává lett. And then he moves out to a mountain together with his apostles. És aztán elmegy egy hegyre az apostolaival. And they point at the temple and say, Jesus, look, this is pretty beautiful. És aztán rámutatnak a templomra, és azt mondják, hogy Jézus, lásd, milyen gyönyörű. And then Jesus says, well, yes, but not for long. Azt mondja Jézus, igen, de nem sokáig. Because it will all be destroyed. Mert mind el fog pusztulni. And then the apostles ask him, well, but when and how? És aztán megkérdezik az apostolok, hogy rendben, de akkor mikor és hogyan? So in Luke chapter 29, this is the answer that Jesus gives them. És ez az a válasz, amit a Lukács 21-ben olvasunk. I think it's good to keep in mind this context. És fontos, hogy ezt a kontextust tartsuk a szemünk előtt. Because we often read Luke chapter 21 or Matthew chapter 24 and our hearts get filled with anxiety. Mert amikor a Lukács 21-et vagy a Máté 24-et olvassuk, akkor megtelik a szívünk aggodalommal. We read about the stars, the sun turning dark and the stars falling from heaven. És akkor olvassuk ott azt, hogy elsötétül a nap, hogy leesnek a csillagok a földre. And we immediately think about the end of the world. És mindnyájan a világ végére gondolunk. Well, and in a way, Jesus is talking about the end of the world. És egyféleképpen Jézus valójában a világ végéről beszél. For centuries, Christians were expecting this end of the world to come. Évszázadokon keresztül keresztjének várták, hogy eljöjjön ez a világ vége. We all think that we are so important that we believe that the end of the world will come during our lifetime. És mi mind azt gondoljuk, hogy mi annyira fontosak vagyunk, hogy a világ vége bizonyosan a mi időnkben fog eljönni. Because it has never been as bad as it is today. Mert soha nem volt még olyan rossz, mint amilyen rossz most. You know, whatever they suffered centuries ago, it's nothing in comparison to our suffering. Mert akármennyire is szenvedtek évszázadokkal ezelőtt, az összehasonlíthatatlan a mi szenvedésünkkel. Well, Doug Wilson has one answer to this kind of complaints. Doug Wilsonnak van egy válasza ezekre a panaszokra. Think about dentistry. Gondoljatok a fogorvoslásra. We don't suffer as much as people suffered 100 years ago when their teeth went bad. Nem szenvedünk annyit, mint 100 évvel ezelőtt, amikor az embereknek elromlott a foga. But nevertheless, Jesus is talking about the end of the world. Mégis Jézus a világ végéről beszél. But what is this end of the world? De mi ez a világ vége? When will this happen? Mikor fog ez bekövetkezni? Well, the Bible actually speaks about several ends of the world. Az az igazság, hogy a Biblia több világ végékről beszél. What is the first end of the world that the Bible talks about? Mi az első világ vége, amiről beszél? Well, it's the flood, right? Az árvíz. The world died A világ meghalt in the waters of the flood.
az özönvíz vizében. And then, as Noah and his family and all the animals leave the ark, what happens then? És aztán amikor Noé és a családja és az állatok elhagyják a bárkát, mi történik? Well, this part of the story after Noah leaves the ark resembles very much the first creation account. Az a rész rögtön, hogy elhagyja Noé a bárkáját, nagyon hasonlít az első teremtéshez. It is clearly and obviously presented as an end of a world and a new beginning of a new world. Egyértelműen úgy mutatja be, hogy egy világnak a vége és egy új világnak a kezdete. Well, then later when the temple was destroyed in Jerusalem and all the people were taken to captivity, that was another end of the world. Aztán később, amikor a templomot lerombolják és a népet fogságba viszik, az is egy világnak a vége volt. You know, a particular form of this world ends, and then God, from the ashes, creates a new form of the world. Ennek a földnek egy meghatározott formája megszűnik, és Isten a hamuból valami újat teremt. Well, an end of the world doesn't have to be an ultimate destruction of the world. A világ végének tehát nem kell egy teljes megsemmisítésnek lennie. It's more like the experience of dying and resurrecting in a new form. Sokkal inkább hasonló a meghaláshoz és a feltámadáshoz egy új formában. This is a part of life, even everyday life. Ez az életnek, sőt, a hétköznapi életnek a része. Because an end or death can come in different forms. Mert a vég vagy a halál több formában eljöhet. But then, what does happen to a seed that we throw into the ground so that it dies? Mert mi történik egy maggal, amit a földbe dobunk, és ott meghal? Is the death of the seed the end, ultimate end of the seed? Vajon annak a magnak az elvetése és halála a végső halálát jelenti annak a magnak? Well, it depends where we throw the seed. Attól függően, hogy hova veted vagy dobod el. But if it is a good seed, De ha ez egy jó mag, and we throw it in good soil, és jó talajba rakjuk, dobjuk, well, the life will return. akkor az élet újra elő fog jönni. And it will be a better life and more abundant life. És sokkal jobb és sokkal gyümölcsözőbb, telibb élet lesz. So when we talk about an end, when we talk about death, it does not necessarily mean that it's the ultimate end. Ezért, amikor valaminek a végéről, vagy valaminek a haláláról beszélünk, ez nem mindig jelenti valaminek a teljes megsemmisülését. And actually it's good to read Luke chapter 21 also together parallel with Matthew 24. Ezért nagyon jó Lukács 21-et párhuzamban olvasni a Máté 24-jel. Because there Matthew says, in Matthew Jesus says, Mert Mátéban Jézus azt mondja, truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place. mert bizony mondom néktek, nem múlik el ez a nemzedék egészen addig, amíg mindezek a dolgok be nem következnek. It says this generation. Azt mondja, hogy ez a nemzedék. And that generation is maybe 30, maybe 40 years. És egy generáció, egy nemzedék, az körülbelül 30-40 év. Let's say 70 years. Tételezzük fel, hogy 70 év. But he doesn't say that generation, he says this De ő generation. nem azt mondja, hogy az a nemzedék, hanem ez a nemzedék. So today we will go back to the first century Ezért most visszamegyünk az első századba, and see how these prophecies, which actually are promises of Jesus, were fulfilled. és megnézzük, hogy hogyan valósultak meg ezek a proféciák, amelyek valójában Jézusnak ígéretei is. This is a story about an old world coming down, coming to the end, so that a new world can begin. A történet egy régi világnak az elmúlása, hogy egy új világ jöhessen létre. It is a story about Jesus who was killed like a villain, Ez a történet Jézusról szól, akit megölnek, mint egy gonosztevőt, and yet at the end of this particular world, he was vindicated as the King of Kings. de mégis ennek a világnak a végén Isten megigazította őt, igaznak nyilvánította őt. You need to pay attention. It's a Figyeljetek bit nagyon, complicated. kicsit összetett lesz. So Revelation chapter 12. Jelenések 12. We'll jump a little bit in the Bible. Kicsit ide-oda fogunk ugrálni a Bibliában. But in Revelation chapter 12, John can see
a dragon, or actually the dragon. A Jelenések 12-ben János lát egy sárkányt. The ancient serpent. Pontosabban a sárkányt, az ősi kígyót. Oh, we have heard about the serpent before. Már hallottunk a kígyóról korábban, Not only yesterday, nem csak tegnap, but actually a serpent, this particular serpent is mentioned at the very beginning of the story that the Bible tells. hanem ez a kígyó még legelőször a Biblia elején fordul elő. So this dragon, the Satan, the serpent is waiting to eat up a child. És ez a sárkány, aki a sátán, és a kígyó, az ősi kígyó, fel akar falni egy gyermeket. And in just a few weeks we will celebrate the birthday of this child. És néhány hét múlva fogjuk ennek a gyermeknek a születésnapját ünnepelni. This child is of course Jesus Christ. Ez a gyermek pedig Jézus Krisztus. But it says that the son who was born was taken up to heaven to rule from there with a rod of iron. De azt látjuk, hogy ez a fiú, akire rá akar támadni, felvitetett a mennybe, és ott ő vasrúddal uralkodik. The dragon, the serpent, the Satan went after Jesus. Well, he went after a baby Jesus even. We know it from the story of Herod. Tehát a sárkány, a sátán, az ősi kígyó rátámadt Jézusra, sőt, a kisded Jézusra, amint tudjuk a történetet. And then he tried to assault this child, Jesus Christ, many times during his life here on earth. És többször rátámadt erre a Jézusra, amíg itt élt a földön. His last attempt was to kill him on the cross. A legutolsó támadása az volt, hogy megölje a kereszten. And yes, Jesus died. És igen, Jézus meghalt. But surprise, surprise, the third day he rose from the grave. De csodának csodájára a harmadik napon föltámadta a sírból. And so here in Revelation chapter 12, Michael, the archangel, he wars against the dragon. És itt a Jelenések 12-ben látjuk, hogy Mihály arkangyal harcol a sárkánnyal. And this fight takes place in heaven. És ez a harc, ez a mennyben történik. And Michael, the archangel, casts the dragon down. És látjuk, hogy Mihály arkangyal leveti onnan a sárkányt. How can you recognize Michael, the archangel? Hol találkoztunk már Mihályjal? How is he usually presented? Hogy mutatja őt be általában a Biblia? Well, he always has like a huge sword in his hand. Mindig úgy, hogy egy nagy kard van a kezében. Because he is the commander of the armies of God. Mert ő Isten hadseregének a parancsnoka. And then the text tells us that the dragon calls two beasts for help. És ezután olvassuk a jelenésekben, hogy a sárkány 2 fenevadat hív elő, hogy segítsen. One is a beast that comes from the sea. Az egyik a fenevad, amelyik a tengerből jön. Don't ask me why, trust me. This is the power of Rome. Ne kérdezzétek most, hogy miért, csak bízzatok bennem, ez Róma. And then comes a beast from the land. És aztán előjön egy fenevad a földön, And it represents the leaders of Israel who rejected and killed Jesus. ez pedig az Izrael vezetőit jelképezi, akik Jézust elutasították. All those who shouted in the court of Pilate's palace, we have no king but Caesar. Mind azok, akik így kiabáltak Pilátus udvarában, nincs királyunk, császárunk van. So for a long time, these two beasts, like the apostate Jerusalem and the empire of the Rome, they worked together. És egy ideig ez a 2 fenevad, egyrészt a hitehagyott zsidók és Róma együtt dolgoztak. But then they start fighting against each other. De aztán egymás ellen fordulnak. In Revelation chapter 14, John can see a vision of harvest. Aztán látjuk a jelenések 14-ben, hogy János lát egy aratást. He can see a son of man on a cloud with a sickle in his hand. Látja az emberfiát, hogy ott van az égben, és egy sarló van a kezében. John can see how grain is harvested. Látja, hogy hogyan aratja le a búzát. Have you heard it? Grain. Pontosan a gabonát. What do we make from grain? Mit csinálunk a gabonából? Well, eventually we turn grain into bread.
Idővel ugye a gabonából kenyeret When you készítünk. read the Bible, be careful to this kind of indications. Amikor a Bibliát olvassátok, akkor mindig, amikor ez előfordul, figyeljétek, vagy kapcsoljátok össze. But it's also a harvest of grapes, De egyben egy szüret is. grain and grapes. Vagyis aratás, gabona és szőlő. And then the grapes are gathered together and they are crushed in a wine press. És aztán összegyűjtik a szőlőfürtöket, és összetapossák azt. What is this grape Jew? Mi ez a szőlőlé? Well, John informs us that it is the blood of the saints. És azt mondja János, hogy ez a mártíroknak a vére. It is the blood of all the martyrs that were killed in the 60s. Mindazoknak a mártíroknak, akiket a Krisztus után 60-as években megöltek. I mean 80s, 60s. So, from our human earthly perspective, it looks like not only Jesus was killed, but also the early church, the Christians are losing because they are being slaughtered. És úgy tűnik a földi szemszögből nézve, hogy Jézust is megölték, és az ő követőit is lemészárolták, és vesztésre áll minden. They were persecuted, they were harvested by the political power of Rome and the religious power of Jerusalem. Úgy tűnik, mintha learadták volna őket, egyrészt a zsidó hatalmak és a római hatalom. It looks like a complete failure. Úgy tűnik, hogy az egész egy nagy kudarc. We could say, well, but this is what always happens to good people. És mondhatnánk azt, hogy de hát mindig ez történik a jó emberekkel. Good people are losers Mert a jó emberek azok vesztesek, from the historical point of view. ha a történelmet nézzük. They never succeed. Soha nem járnak sikerrel. Maybe because they are too naive, Talán mert túl naívak, maybe because they don't want to fight, talán mert nem akarnak harcolni, but this is what happens to them. de ez történik mindig velük. And so the two beasts, they think that they have overcome. És azt gondolja két fenevad, hogy győzött. And the text from Revelation tells us that this wine of suffering is the blood of the martyrs. És azt mondja később a Jelenések könyve, hogy ez a begyűjtött bor valójában a mártírok vére. And it's poured in a cup. És ez egy kehelybe töltetik ki. And then the great harlot, the apostate city of Jerusalem, drinks this wine. És aztán látjuk, hogy a nagy parázna, azaz a hitehagyott Jeruzsálem pedig iszik ebből a kehelyből, a mártírok It véréből. becomes drunk from drinking this blood, this wine which is the blood of the martyrs. És megrészegül a mártírok vérének borától. But then the plot twists. De aztán hirtelen van a cselekményben egy váltás. Well, so far it looks like the apostate Jerusalem and the political power of Rome, they have overcome the church. Úgy tűnik, hogy a hitehagyott vallási vezetők és Róma politikai hatalma legyőzte az egyházat. But at least since the days of the Tower of Babel, this kind of alliances don't last. De legalábbis Bábel tornyától fogva mindig látjuk, hogy ezek a szövetségek soha nem tartósak. So the alliance between the political power of Rome and the military power of Rome and the religious power of the apostate Jerusalem that killed Jesus, they start fighting against each other. Mert Róma politikai és katonai hatalma és a hitehagyott zsidók vallási hatalma egymás ellen fordul és küzdenek egymással. And now comes the part that we know from history books that we read in school. És ezután jön az a rész, amit aztán olvastunk persze mindnyájan történelem. Roman legions come Bejönnek a római légiók, and they completely destroy Jerusalem, és teljesen lerombolják Jeruzsálemet. just like Jesus predicted. Pontosan úgy, ahogy Jézus megjósolta, He megjövendölte. said, this generation, Azt mondta, ez a nemzedék, a stone will not be left upon another stone. hogy kő kövön nem fog maradni. And this actually happened. És ez be is következett. So this is the context of this great tribulation that Jesus talks about in Luke 21. És ez tehát a háttere annak a nagy üldöztetésnek, amiről olvasunk a Lukács 21-ben. Yes, the saints will be persecuted. Igen, a szenteket üldözni fogják. Many of them, if not most of them, will be killed. Sokuk, hanem a legtöbbjüket meg is fogják ölni. And then God will use the power of the Roman army to bring judgment upon
the temple in Jerusalem. És aztán Isten a római állam hatalmát fogja felhasználni, hogy ítélkezzen a templom felett. Upon the city that rejected and killed the Prince of Peace. Az ellen a város ellen, amelyik megölte és elutasította a békesség fejedelmét. Well, if you reject the Prince of Peace, you are asking for war. Ha nem kell neked a békesség fejedelme, akkor kapsz háborút. And then Jesus says, and in those days, this will be the signs, in the sun, in the moon, and in the stars. És azt mondja, hogy azokban a napokban pedig ez lesz a jel, és ott lesznek jelek a napon, a holdon és a csillagokban. And the powers of heavens will be shaken. És a mennyek tartó oszlopai megrendülnek. Well, I hope you have read Narnia. Remélem, hogy olvastátok a narniai krónikákat, vagy láttátok. It's not as important a book as the Bible, but nevertheless, it's good to read it. Nem annyira fontos könyv, mint a Biblia, de mégis jó elolvasni. I think especially what's about the Dawn Trader, the voyage of the Dawn Trader. Különösen az a hajós, bocsánat, a hajnalvándor. It starts with Eustace Scrub. Eustace Scrub-bel kezdődik. He was a boy who read a lot of books. Egy olyan fiú volt, aki sok könyvet olvasott. But De these were the wrong kind of books. ezek rossz fajta könyvek voltak. These were books about elevators, grain elevators. És ez a könyveket, amiket olvasott, liftekről, felvonókról szól. And school children in Africa. És gyerekekről, iskolásokról Afrikában. But he never read any story about dragons. De soha nem olvasott történeteket sárkányokról. He didn't know the story of Saint George. Nem ismerte Szent György történetét. And that was his mistake. És ez volt a hibája. Because later on one of the islands, when he approaches a dragon, Mert később, amikor az egyik szigeten megközelít egy sárkányt, he doesn't recognize even the threat that's in front of him. fel se ismeri még a veszélyét se annak, ami előtte van. So we need to read science textbooks for sure. Ezért tehát természetesen muszáj olvasnunk természettudományos könyveket, But if it is all that we read, we won't understand what's happening here in Luke 21. de ha csak azokat olvassuk, nem fogjuk érteni, hogy mi történik itt a Lukács 21-ben. You know, because when we read about the sun and the moon and the stars, we go out, we look up and say, it is still there. None of these things have happened. Mert akkor, ha nem olvassuk, akkor ugye kimegyünk és megnézzük a napot, a holdat és a csillagokat, azt mondjuk, hogy de hát ezek még ott vannak, vagyis ami le van írva, az még nem valósulhatott meg. But you know, scientific textbooks are a special kind of books. They cannot even by default tell us about all of reality. De ezek a természettudományos tankönyvek, ez egy különfajta könyv típus, ami nem tud elmondani mindent a valóságról. They actually address only 1/4 of reality. Mert az csak a valóságnak 25%-ával foglalkoznak. But when we read the Bible from the beginning, De amikor a Bibliát az elejétől fogva olvassuk, we know that God put the sun, the moon, and the stars in the sky so that they would be rulers, or actually symbols of political and religious rulers. és a Teremtés könyvében látjuk, hogy Isten azért helyezte fel a napot, a holdat és a csillagokat, hogy uralkodjanak a különféle ünnepek felett. This is why in Isaiah 13, Ezért van az, hogy az Ézsaiás 13-ban, when Isaiah is prophesying against Babylon, amikor Ézsaiás Babilónia ellen profétál, he also talks about falling stars. akkor ott is lehulló csillagokról profétál. When in Ezekiel 32, Amikor az Ezékiel 32-ben Ezekiel prophesies against Egypt, Ezékiel Egyiptom ellen profétál, he speaks about the eclipse of the sun. ott a vagy a napfogyatkozásról szól. Of course, you know, the physical sun or the physical moon or the stars stayed in the sky. Persze, maga a fizikai nap, a hold és a csillagok ott maradnak az égen, The prophets were speaking about political leaders or the political world of Babylon and Egypt. hanem a proféták Babilónia és Egyiptomnak a politikai vezetőiről és hatalmáról profétáltak. Where's Babylon? Hol van ma Babilónia? Where is one of the most powerful empires in the history of the world?
Hol van ez az egykor leghatalmasabb világbirodalom? It's gone. It doesn't exist. Eltűnt, nem létezik. I mean, there are a few artifacts left, Van néhány tárgyi emlék, but that's it. We probably would even have trouble or a problem with finding Babylon on the map. sőt, még az is nehéz lehetne, hogy megtalálnánk Babilóniát egy térképen. The Babylonian civilization ended in a huge collapse. A babilóniai civilizáció egy hatalmas összeomlással véget ért. What about Egypt? És Egyiptom? What we can say is Egypt still exists. Mondhatjátok, hogy de hát ott van Egyiptom, még most is létezik. Well, but it's an entirely different Egypt than we read about in the Bible. De ez egy teljesen más Egyiptom, mint amiről a Bibliában olvasunk. So here when Jesus speaks about stars falling from the sky, Ezért, amikor itt azt mondja Jézus, hogy lehullanak a csillagok az égből, he says the lights of the old covenant world or order are going out. azt mondja, hogy a régi szövetség lámpatestei kiégnek. And it happened És ez meg is történt. in AD 70. Krisztus után 70-ben. Well, the Jerusalem that is nowadays there in Israel, it's no longer the same city. Az a Jeruzsálem, ami ma létezik annak a helyén, az összehasonlít, az nem ugyanaz a város, mint ami akkor volt. It's the same place, it's the same name, but it's a completely different city. A hely ugyanaz, a neve ugyanaz, de maga a város egy másik város. But to the Jews of Jesus' times, Jerusalem was the center of the world. De a zsidók számára Jézus idejében Jeruzsálem volt a világ központja. It was like the new Garden of Eden. Ez volt számukra az új Édenkert. It was the city that reigned over the kings of the earth. Ez volt a város, amely uralkodott a föld összes királysága felett. So when the temple was destroyed, it wasn't just a building that was destroyed. Ezért, amikor a templomot lerombolták, nem csak a fizikai épületet rombolták le, It was a collapse of a whole universe. hanem egy teljes világnak az összeomlását jelentette. The geopolitical and religious system that ruled this part of the world for centuries was shattered. Az a geopolitikai és vallási rendszer, ami addig uralta a világot, nem létezett többé. And from history books we know that actually the whole empire was shattered in those days. És olvassuk a történelemkönyvekben, hogy ekkor maga Róma is megrendült. After Nero died in 1608, Amikor meghalt Néró 68-ban, we have 4 emperors ruling within just 1 year. ekkor volt a 4 császár éve, mert 4 császár uralkodott egy évben. This was what we could call the power vacuum. Ez volt a hatalmi vákum. And it's sometimes good, if the parliament and the president and the queen just go for vacations for a month. Néha nem baj, hogyha az elnök, a miniszterelnök vagy a királynő elmennek egy hónapra üdülni. At least they will not bother us with new regulations for a month. Legalább egy hónapig akkor nem piszkálnak újabb rendeletekkel. But if it lasts for too long, De ha túl sokáig elmennek, it means chaos. az káoszt fog eredményezni. So there were riots all over the empire during this year. És ebben az évben mindenféle zavargások voltak a birodalomban. The heavens of the political world were shaking. A politikai világnak a tartószlopai remegtek. The sun of the old order was setting down forever. A régi világ napja éppen lemenőben volt. But if the old sun or the sun of the old world order is setting down, what comes next? De hogyha a régi világ napja lemegy, mi lesz utána? And Jesus answered this question. És Jézus erre válaszol. He says, then they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory. Azt mondja, hogy akkor pedig meglátják az Isten fiát jönni a felhőkön nagy hatalommal és dicsőséggel. We would have to dive into the book of Daniel to decipher this. Hogy ezt megértsük, persze Dániel könyvét is meg kellene néznünk. But in Daniel, the Son of Man, which here is Jesus Christ, he's not going down, but he's going up on clouds. Viszont Dániel könyvében az emberfia nem lejön, hanem felmegy a felhőbe. And we know from the rest of the Bible who actually travels on clouds. És tudjuk a Biblia több helyein, hogy ki az, aki a felhőkön utazik. The cloud of glory is always a chariot of God. Mi a dicsőség felhőoszlopa,
maga Isten harci szekere. So Jesus says when this all will happen, not only a new world will emerge from this chaos, Amikor azt mondja Jézus, tehát amikor mindez megtörténik, nem csak egy új világ lesz a káoszból, but also I will be raised as a king, the King of Kings. hanem én felemeltetem, és én leszek a királyok királya. But what is even more interesting is that in Daniel, De ami még érdekesebb, hogy Dániel könyvében the power, the keys to the kingdom are handed not only to the Son of Man, which is Jesus Christ, és a menny és föld hatalmának kulcsai nem csak Jézusnak adatnak, but also to his own people. hanem az ő népének is. If Jesus reigns, we all reign. Ha Jézus uralkodik, akkor mi is uralkodunk. If you are in Jesus, you hold the keys of power. Mert hogyha te Jézusban vagy, akkor a te kezedben is ott vannak a hatalom kulcsai. When the sign of the Son of Man appeared, Amikor az ember fiának jele megjelenik, so the old world order collapsed, és a régi világrend összeomlott, not only Jesus was vindicated, nem csak, hogy Jézusnak igaza lett, but also the church, his body was vindicated. hanem maga az egyház és az ő teste is ők is igazolva lettek. So let's go again to this AD 60s. Tehát menjünk vissza a Krisztus után 60-as évekbe. Maybe you have read Quo Vadis by Henryk Sienkiewicz. Lehet, hogy olvastátok Henryk Sienkiewicz-től a Quo Vadist. It can give you, a better feeling of the times. Ezáltal jobban megérted azokat az időket. Christians are slaughtered like pigs and chickens. Úgy mészárolják le a keresztényeket, mint a disznókat meg a csirkéket. They are treated as the enemy of the human race. Úgy bánnak velük, mint akik az egész emberiség ellenségei. And the world looks at Christians and what it could see, És amikor ránéz a világ a keresztényekre, mit lát? a helpless, defeated minority. Egy ártalmatlan, legyőzött kisebbség. What they could see were the grapes that were put into this press and being crushed. Nem láttak mást, mint a gyümölcsök, vagy mint a szőlőket, amelyeket a sajtolóba raktak, és ott összetörték őket. But then God comes with judgment on the persecutors. De amikor Isten megjelenik ítéletben az üldözőkkel szemben, And this judgment reveals the truth. akkor ez az ítélet felfedi a valóságot. This suffering, persecuting minority, Ez a szenvedő és üldözött kisebbség, they are actually the rulers of the world, ők a világ urai, together with Christ. Krisztussal együtt. No, they followed him all the way up the Mount of Golgotha and the cross. Követték őt egészen Golgotán át a keresztig, They were crushed and they were persecuted and killed összetörték, összezúzták őket és üldözték őket, and pushed out of this world. és megölték őket, és a világból kitaszították, And then the persecutors thought, okay, it's done. Now we will have peace. és azt gondolták az üldözők, hogy kész van, befejeztük, most már végre békességünk lehet. But the only thing that the persecutors actually achieved De az egyetlen dolog, amit az üldözők elértek, was that they promoted them to the highest powers. az az, hogy előre léptették őket a legmagasabb hatalmakra. The saints who were harvested by the sword, Azokat a szenteket, akiket learattak a karddal, they actually were harvested into glory. a dicsőségbe aratták, takarították They be. were caught up together with Christ to rule with him. Krisztussal együtt felmentek és uralkodnak vele. And the fall of the persecuting powers was the visible sign that the saints had been enthroned with Christ in heaven. És a látható jele az volt az üldözött hatalmak legyőzettetésének, hogy ezek a szentek ott voltak Krisztussal a trónra emelve. This is a very important story for us. Ez egy fontos történet számunkra. We read about it not only in the Bible, Akik olvasunk erről nem csak a Bibliában, but we can also verify it with history books. hanem még ráadásul a történelemkönyvek is igazolják ezt. It did happen, Ez valóságosan megtörtént. which proves that Jesus is trustworthy. Ami azt bizonyítja, hogy Jézus valóban megbízható. He is a true prophet. Ő egy valódi próféta. When he speaks about the future, it can be trusted.
Amikor a jövőről beszél, valóban lehet bízni benne. But also Jesus is vindicated És Jézust viszont ráadásul igazolt lett, as the faithful one. aki a hűséges volt. When he gives us promises, he will deliver. Amikor ő megígér nekünk valamit, teljesíteni fog. Then the story is important for us because it shows us, reminds us about the path to glory. És aztán azért is fontos a történet, mert emlékeztet bennünket a dicsőség útjára. You know, soon after this conversation with his disciples, he was betrayed, tortured, Amikor ezt elmondja a tanítványainak, ezt a proféciát, rögtön ezután megkínozták, elárulták, megkínozták, and killed on the cross. és megölték őt a kereszten. This was the most humiliating, shaming kind of execution in the Roman Empire. És ez volt az egyik legmegalázóbb kivégzési mód a római birodalomban. So everybody could say, oh, well, he meant it well, but he lost. És akkor mindenki azt mondta, hogy hát pedig olyan jót akart ez a Jézus, de hát elvesztette a csatát. But exactly, his death was also his greatest victory. De az ő halála volt a legnagyobb győzelme. Don't shun the cross. Don't shun the cross. Ne szégyeld a keresztet. The cross is not only the path to glory, A kereszt nem csak a dicsőséghez vezető út, but the cross is also the most powerful weapon in the world. hanem a kereszt a leghatalmasabb fegyver az egész világon. And finally, it reminds us of who is currently seated on the throne. És végső soron, vagy végül pedig mindez emlékeztet arra, hogy ki az, aki a trónon ül ma. The old temple is gone, A régi templom eltűnt, the empire is gone, a birodalom is eltűnt, Jesus is lifted up, and he is the King of Kings. Jézus viszont felemeltetett, és ő a királyok királya. And with him we also rule. És vele együtt mi is uralkodunk. So the question for us now is, will we rule like Jesus does? És a kérdés az számunkra, hogy úgy fogunk-e uralkodni, ahogy Jézus uralkodik, Or will we use this new authority and power that he bestowed on us vagy pedig ezt a hatalmat, amit ő ránk ruházott, in a way to satisfy our own egoistic desires? úgy használjuk fel, hogy a saját önző vágyainkat elégítsük ki. Will we become tyrants? Zsarnokok leszünk-e? Tyrants to our husbands, wives, children, parents? Zsarnokoskodni a férjeink felett, a feleségeink felett, a gyermekeink vagy a szüleink felett? People who work for us? Azokkal az emberekkel, akik nekünk dolgoznak? Or will we exercise this new authority for the benefit and the blessing of people who are around us? Vagy pedig ezt a hatalmat azoknak az embereknek a javára és áldására fordítjuk, akik a környezetünkben, alattunk, velünk vannak. Remember, Jesus is the Prince of Peace. Ne felejtsétek el, Jézus a békesség istene. If you rule with him, A békesség fejedelme. Ha vele uralkodsz, we also must be the people who bring the peace of God to others. akkor olyan embereknek kell lennünk, akik az Isten békességét adják másoknak. Amen. Ámen.